Prinz Gyula tipikus példája az alulról jött, és annak a professzornak, aki sokra vitte, de ennek az emelkedésnek kapcsán rengeteget tett hozzá a saját szűkebb szakmájához, a földrajztudományhoz és a későbbi Pécsi Tudományegyetemhez is. Egy kicsi faluban született a 19. század végén, ahol az édesapja állomásfőnök volt, de nagyon komoly ambíciói voltak abban a tekintetben, hogy sokra vigye, geográfussá, tudóssá, sőt professzorrá szeretett volna lenni. Ilyetén kinyilatkozását azért a szakma kicsit furcsán vette fiatal korában. Tanulmányait Budapesten, külföldön, Münchenben, Breslauban, Wroclawban végezte. Nagyon jó példája annak, hogy úgy lehet nagyon jó magyar tudósnak lenni, ha ehhez külföldön is tapasztalatot szerez. Igazi geográfusról volt szó, aki rengeteget utazott. Volt egy ilyen mondása, hogy beutaztam 280 000 négyzetkilométert, nyeregben töltöttem 9000 kilométert. 9000 kilométert érteni körülbelül annyi, mint Budapestről Tokióba eljutni. Utazott Afrikában, Közép-Ázsiában, geomorfológus volt, azaz a felszínnek az alaktanával és annak a történetiségével foglalkozott. Sajnos Budapesten az a karrier, amire ő számított, nem állt rendelkezésre, így örömmel fogadta el a Pozsonyi Erzsébet Tudományegyetem rendes tanári megbízását. Ennek kapcsán került Pécsre, ahol a Bölcsészettudományi Karon földrajz tanszéket alapított. Prinz Gyula Pécsre kerülvén a tipikus egyedülálló, ma azt mondanánk rá, hogy intercity professzor karakterét hozta, később az utódja 80-as években is hasonlóképpen cselekedtek, azt az időt, amit ő Pécsen töltött, az teljes bedobással a szakmának, a közéletnek, a városnak szentelte. 2 alkalommal volt a Bölcsészettudományi Karnak a dékánja, és 1 alkalommal az egyetem rektora is. Tudjuk a feljegyzésekből és a kari tanácsi emlékeztetőkből, hogy mindenhez hozzászólt, ma azt mondanánk, hogy mindenhez is. Élénk közéleti tevékenységet folytatott nem csak az egyetemen, hanem az egyetem falain kívül is. Amiért nagyon érdemes rá emlékeznünk, az az, hogy műhelyt alapított. Mindazokat a tudós társait Budapestről, akik valószínűleg inkább politikai, emberi okok miatt az ottani fősodorból kiszorultak, őket Pécsre invitálta, a katedrához segítette, legyen szó geológusról, botanikusról, paleontológusról. Ezzel műhelyt teremtett Pécsen, megteremtette a természettudományi oktatás egyetemi tudományos alapjait. Prinz Gyula, mint említettem, geológus, geomorfológus volt, de a klasszikus értelemben véve igazi geográfussá vált. Olyan geográfussá, aki ismerte és értette a teret, később idősebb korában, ez javarészt ugye a pécsi időszakára, érett időszakára vonatkozik, pedig óriási nagy szintetizáló koponyává válhatott. Itt írta meg 2 olyan munkájából a tízia elméletet, ami a Kárpát-medence kialakulásának tulajdonképpen az alapja volt egész a modern lemeztektonikáig, és itt foglalkozott, ez a sokoldalúságának példája, városföldrajzi, településföldrajzi, térszerkezeti, régiófelosztási kérdésekkel. A tízia elméletet ma már nagyon sokan megkérdőjelezik, ma már tulajdonképpen tudományos előzményként tartják számon, ugyanakkor az elvét, a metodikáját, a gondolatvilágát megsüvegelőnek tartják ma is. Mi a tanulsága Prinz Gyulának a mai kor emberére, egyetemi polgára, hallgatóra, kutatóra, karrierépítőre? Az, hogy mélyről is nagyon magasra lehet jutni, tudatosan, befektetett munkával, alkalmazkodó képességgel. Maga a szakmai pályája során is nagyon sokat fejlődött, azt gondolom, hogy ez minden kutatónak, oktatónak nagyon-nagyon lényeges mondanom. A másik az, hogy Ázsiától Afrikáig, Pozsonytól Budapestig, Pécstől Szegedig, Kolozsvárig mindenütt meg tudta állni a helyét, hiszen a magyarországi határváltozások Pécs után Kolozsvárra, onnan Szegedre, majd vissza Budapestre sodorták. Tanulságként szolgál az is, hogy az alkalmazkodáson és a tanulási képességen túl meg kell érteni azt a teret, ahol élünk, ahol működünk. Nagyon-nagyon fontos az, ami egyébként ma már az egyetemünknek egyik fő funkciójává lett, a befogadó térnek a fejlesztése, az arról való gondoskodás, a területfejlesztés. Ő azt mondta, hogy a szakmának van egy tudományos vonulata, és van egy alkalmazott vonulata, és ennek a befogadó teret kell szolgálni. Tehát például a pécsi egyetemi kutatásoknak a Dél-Dunántúl régiót is kell szolgálni. Tanulság volt még az, hogy minden tudományos műhelyben szükséges egy úgynevezett kritikus tömeg, egy kritikus mag, amitől el tud indulni a tudományos építkezés. Ezért hozta kutatótársait Pécsre, így indult meg az az építkezés, amiből a Természettudományi Karon ma egy nagy létszámú, nemzetközileg elismert közösség működik a földrajztudomány, földtudomány területén.